Sziasztok, itt vagyunk, az idiótákkal vagyok körülbelül második generációjában, ugye Lucánál. És képzeljétek el, hogy azt találtam ki, hogy megismerkedtem egy pasival, itt nem lesz férje, hanem egyszerűen megmutatom nektek, hogy ki. Willy Wonkával. Úgyhogy most áthívjuk, hogy itt lógjon a telkem. Bár lehet, hogy mi is átmehetnénk, mert nagyon frankó házat csináltam neki, vagyis hát töltöttem le, nézzétek meg. Egyébként itt van, ez az övé. Willy Wonka itt lakik ebbe a gyönyörűséges kis házikóba, és ugye megnéztem, minimum két gyereknek kell lenni, tehát kettő, de lehet három, hát nyilván nekünk mindig kettő lesz, mert három azért az egy kicsit sok. És akkor ő kicsoda? Ő Willy Wonka, de miért ilyen ruhában van Willy Wonka? Ja, ez ilyen nyár, vagy ilyen tavasz, vagy mi ez? Nyári ruhában van, ezt nem tudtam, hogy ebbe van. Jó, megismerjük. És tudom, hogy magadba beszélsz, de jobb, hogyha megismerkedsz azért. És akkor minél gyorsabban romantikus kapcsolatba akarok vele lépni. Igen, tudom. Jaj, pedig olyan jól nézett ki. Áradozom a cicákról. Ja, beletesszük, hogy ne zavarják. Ja igen, közben ugye kivettem egy módot, mert hogy a Super Simnél egy kicsit érdekes dolog történt. Oké, csábítsam. Mit szeretnél amúgy? Találkozni egy cicával? Hát már hányal találkoztál? Vásárolni egy karmolászott cölöpöt. És hát most annyira nagyon sok kérjen valaki, legyen a barátja vagy a barátnője. Hát, ó! Miket nem tudnak ezek a szimek? Adjon neki egy rózsát. Direkt azért ismerkedtettem meg az alapoktól, hogy nektek már ezzel ne kelljen foglalkozni. Na okés, mert eddig nem nagyon szimpatizáltak egymással, úgyhogy kis csok. Lehet, hogy beszélgetni se ártana egy kicsit. Adjunk neki, nem tudunk adni neki igazából semmit, mert semmink nincsen. Sexy pose. Gyorsan, igen, flörtölő hangulatban van. Ugye, és úgy állítottam be ugye ezt a házat, hogy elég könnyű legyen romantikus kapcsolatba lépni. Igazából mondtam, férjet most nem szeretnék, hanem az jutott eszembe, hogy akkor milyen jó volt, hogy akkor tényleg csak apát szeretnénk, tehát nem kell barát. Kérdezzük a szerelmi életéről. És akkor megkérdezzük, hogy egyedülálló, de hát nyilván tudjuk, hogy egyedülálló. Lelkesedjen a gyümölcskenyére. Jó, lelkesedjé, hát ha azt is szereted. Akkor legközelebb gyümölcskenyeret fogsz kapni. Elmegy. Hát, ez a Wonka, ez egy elég érdekes fazon egyébként, hogy mit nem mondjak. De romantikázni akarunk. Vald be a vonzalmat. Na nézzük. Vald be, hogy neked tetszik ez a különös személy, ez a Wonka gyerek. Jó, akkor menjünk, randizzunk. Egy randit azért, csak bevállal. De most hívtuk randizni, most jön randizni, vagy... Na még egyszer, hívja randira. Tettem be egy jó kis éttermet, úgyhogy ezt szeretném azt kipróbálni, ezt az éttermet. Ide a sivatagba. Ó, milyen jól úszkál itt. Ja, aha, ezt nagyon jól megcsináltak, fölmegy, aztán lemegy. Igen, érdekes. De amúgy itt úgy látom, itt esküvő is lehet.
Álmodozzon az esküvőről. Hát esküvő nem lesz, úgyhogy bocsi. Kérek szépen, itt nem lesz esküvő. Mutatom az asztalukat. Micsoda? 603 Simoleonnal? Na jól van. Hát gyorsan, de nagyon sürgősen ássunk valamit, mert ez így nem. Oké, ennek vége most, bocsi. 1000 bocsi, de számlát kell fizessünk. 603 Simoleont. Hogy a fenébe fogok 603 Simoleont összeszedni itt? Hm. 603 Simoleon. Mi kerül ilyen sokba? Hát én berosálok. Ezt a gyümölcskéret, ezt nem tudjuk eladni. Takarítsd, de ha eltakarítod, akkor tudja elmész valami nagyon messzire. Mindenhol van tovább, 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 tovább. Gyerekek, bocsi, utazunk. Elutazunk. Nem. Utazás. Mehetünk vonkával is, bár igazából semmi értelme, de nem baj, megyünk vonkával is, úgyhogy jó, azt majd eltakarítod. Nem tudom, neki csináltunk állást, nem? Ja igen, mert azt mondtam, hogy valószínűleg majd izét fogok neki állatorvosi praxis, de hát a számlánkat nem tudjuk kifizetni, nem hogy a praxist, meg étterembe akartunk menni. És komolyan, Amanda, vagy hogy hívnak már, nem Amanda, Luca, te menj már, nem menj már oda. Most végig szalad, leszalad. Jó, hát ez... Jó, akkor megyünk oda, és akkor itt elmegyünk. Oké. Igen, akkor gyere, menjünk ide. És akkor kezdjünk itt. Hova? Itt kellene valami tejának, úgyhogy ebből iszunk. Jaj, várjál, akkor... Várjál, ne úgy, várjál, várjál, várjátok, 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 gyors vagy! Vele! Megoszlik ilyenkor a lóvé akkor, vagy mi? Itt meg. Na, közben még ők iszik, elmondom. Hogy, mint látjátok, hogy elég sűrűn van fönt, igen. Elég sűrűn vannak fönt videók, ez azért is van, ugye, ahogy mondtam, hogy haladjunk is a sorozatokkal. Egy, kettő meg arra gondoltam, hogy most különösen a koronavírus idején, ugye, akik otthon karanténban kényszerülnek, vagy ugye most nincs tanítás hétfőtől, ahogy most jelenleg ezt a videót úgy veszem fel, hogy holnap hétfő, és nincs tanítás, ugye elrendelte az Orbán Viktor, hogy nem tanítanak. Az, akik otthon vannak, azok is tudjanak szórakozni, és nyilván ilyenkor jobban nézitek a videókat majd. Jessica Pag. Mutatkozzunk be neki. Aha. Jaj, most kéne amúgy vennünk ilyet, és meg... Várjátok csak, ezt hogy tudjuk ezt? Lehet, hogy én tudok fellőni itt? Mármint a szívem, az én szívem tud fellőni ilyet? Aha, nem. Szerintem ő nem kapott most ilyet. Hol van Vonka amúgy? Ismerje meg. Francesca. Ú, de jó név. Francesca.
Kezdjünk el egy kicsit így játszadozni. Hát, ha kapunk valamit. Aha, hát próbálok, egyre több, mindenkivel egyre többet kell viccelni. Ó, őt is megismerhetnénk, Pennyt. Úgy látom, hogy ő is benne van a játékban. 3 pontot kapott, nagyon jó. Sajnos tűzijátékot azt nem tudom, hogy honnan tudnánk tűzijátékot. Aha, várjunk, honnan is kéne. Itt tudunk venni esetleg tűzijátékot? Na, vegyük meg ezt, legyen pólónk is. Aha. Menj már ide. Aha, az a baj, egy kicsit husi vagy, úgyhogy már mindjárt egy picit. Szerintem most én le tudom fogyasztani ezzel a... Hú, pont van annyink, de jó. Nagyon jó. Ú, vécére kell mennie. Na mindjárt. Főleg, ha még megiszod, meg még inkább vécére kell menni. Oké, utána elmehetsz, ígérem, vécére. Igen, elmehet utána. Csak szeretném látni, hogy lefogysz. Na, ó, de jól néz ki. Olyan kis vékony lett. Hát így kell, gyerekek. Ez az a baj, hogy itt sajnos nem így van. Viszont valahol van itt számítógép, tudomásom szerint. Vagyis nem tudom, hogy itt raktam-e ide. Aha, itt nincs. Jó, akkor figyeljetek, hogy mi lesz. Na, mindjárt. Találtam ki. Hát azt találtam, hogy én tudok ide tenni számítógépeket. Nem már, is vége van, nem már. Nem már. Ja, még egy óra múlva fog bezárni. Jó, ezt így visszarakjuk. És... Gyors, egy szemét... Mik vannak itt? Mit lehet? Jaj, ezek... Aha, nem. Tam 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 tam. Jó, egy szuper számítógépet is teszünk ide. Nagyon jó. Ahol mindjárt meg is vásároljuk a tűzijátékot. Ugyebár van 693. Egyébként ki tudjuk, most már ki tudjuk. Hú, akkor kaptunk 500 szimoleont. Igen. Jaj, de jó. 500 szimulánt kaptunk azért, mert itt voltunk a fesztiválon. Egyébként tökre érdemes eljönni ezekre a fesztiválokra. Most egyre jobban azt érzem. És ha még megcsináljuk a tűzijátékot is, akkor milyen lesz már? Be tudjuk fizetni a számlákat, hogy most ezt nem fogjuk, hanem vásárolni fogunk. Vásároljon. Itt van. Tök mindegy egyébként. Ez meg ez. Nagyon jó. És akkor... Ja, hogy közben kaptunk is. Gyere, gyere! Már megy is a tűzijáték, már itt nyomatják fel a tűzijátékot, mert vége van, mindjárt egy óra múlva a fesztiválnak. Nem is kellett volna megvenni, hát megkapjuk ezt. Ó. Na, de miért nem? Miért állsz ott? Léci már, te is egyet. Hát én berosálok ettől, de komolyan ettől ezektől. És kövökből fogadjunk, hogy ez meg így, igen, 47 perc van még. Hát ezt nem hiszem el. Szerencsére hazahozott a szívemet hazahozta, úgyhogy
A javába eszik. Az elbocsájtás. Nézzük már Cincukival, mi újság van, mert na, úgy lett a macska ezek szerint ugyanúgy bejön eddig is, mint ahogy szokott. Jó, beszéljünk hozzá. Egy picit. Mondjon el neki titkokat. És aztán gyere aludni. Jó, hát a sem a randi nem sikerült, se összeszedni, de amúgy annyi volt, hogy 500 szimolon szereztünk, úgyhogy ki tudjuk fizetni a számlánkat szerencsére. Evet, cincogi, de cuki. Igen. Menjünk. Persze, mindenhol elmegyünk. Hello, Vonka! Most ő hívott minket egy randira. Dobja fel a napját. Romantikus. Flörtöljön. Be kell csábítsuk Vonkát, hogy gyereket csináljon nekünk. Vagy hát a szememnek. Kérdezzük meg, hogy egyedülálló-e, bár szerintem konkrétan tudjuk, hogy az egyedülálló. Nem tudom, a városban valamiért bevagolt a játék. Remélem azért ez már most így nem lesz. Hát tudtuk, hogy szingli, nyilván ezt teljesen tisztában voltunk ezzel. Nagyon el kell csábítsuk. Barak, Muchi Peachy, Revolt, Simona's Arrow, Gibbs, Yaldraz, Delnot Dizzy. Na? Aha! Úgy néz ki, jó napja van a Lucának, csak be kéne már fizetnünk. Ó, az első csók. Nagyon romantikus. Na? Számlát még ráérünk befizetni, még van idő rá. Még ki se írta, hogy van 24 óránk rá, szerintem, de szerintem akkor is van még időnk. Aha. Nagyon jó. Jó, gyors befizetjük a számlát, mielőtt tényleg gondok nem lesznek. És utána folytatjuk tovább a romantikát. Oké. 32 szimoleonunk maradt. Oho, próbálnak a pokorba összehozni egy babát. Hát na, hogy ez a cél nekünk. Na, nézzük, mit mondtál. Majd szellem. Na? De jó. Húha! De jó, lehet lesz baba. Jaj, ne, nem tudnak el, nem tudnak bemenni egy bokorba, de miért? Nem. Na várjátok, ezt most meg kell keresni, hogy milyen bokort akartak választani itt. Aha, itt ez az esküvői helyszín. Lehet, hogy itt nincs is olyan bokor? De akkor miért ajánlotta föl? Jó, akkor tudjátok mit? Akkor teszünk be egy bokrot. Hát nehogy már ezen múljon, nincs bokor. Hát lesz bokor akkor. Ide föltesszük itt. Ez jó lesz. Nem is tudtam, hogy így föleztem, hogy csak oda lehet tenni. Jó, akkor gyere ide. Na, remélem most jó lesz. Ezt megvárjuk. Az első randi gyerek lesz. Igen. Szuper.
ez most menni fog, ennek sikerülnie kell. Sure move. Hoppá! Aztán elmegyünk gyors megnézni egy izét. WC-t. Is WC-znie kell, úgyhogy tökéletes is az időzítés. És ugye két babának kell lennie. Ami azt jelenti, hogy talán még egyszer kell egyepegyézni. Tehát többször kell egyepegyézni, vagy a terhesség alatt kell egyepegyézni még egyszer. Hát, ez most valahogy... Nem, nem is emlékszek, de valahogy valami ilyesmi van. Hát ezt felgyorsítom, mert igazából nyilván nekünk nem az a lényeg, hogy hogy csinálják, hanem hogy mit csinálnak, mármint hogy legyen tényleg baba. És akkor hol van itten mostó? Menjünk minden hát, majd ő elmegy magától. Ah, szóval itt van. Mindenhol kerestem volna, csak itt lennem. Csináljuk terhességi tesztet. No, eleget pisültél, maradjon egy kis pisi a terhességi tesztre is. Na, kérlek, olyan jó lenne már egy terhesség. Igen! Jaj, de jó. Akkor... Ja, hogy ilyenkor már... Ja, hogy közben elment? Jó, akkor még annyit, hogy elmegyünk Bongához, utazás. Jó, elmegyünk Willy Wonkának a lakását megnézzük, és akkor még ott is egy kis egyepetje, és aztán ennek a rész lesz ennek a résznek azzal lesz majd vége. Szuper, akkor gyere. Kopogjon az ajtón. Remélem itt van Vonka. Visszajött azóta, mióta nem voltunk itt. Aha. Ki most ke... Ah, megkeresi. Csókolja meg. Nagyon jó. Aha, ott van, ott van, ott jön, ott jön, ott jön. Jó. Nagyon jó. És van neki itt egy ágyacskája, jól emlékszem. Igen. És itt egy egyepetje. Egyepetjét még bevállalunk. Hát, ha Y-ek születnek, ugye? Most nem állítottam be direkt az Y-eket, hogy már meglátjuk, hogy sikerül-e, hanem akkor majd a következőnél. Ugye azt mondtam, hogy jól emlékszem, az első szülött fogja vinni tovább a... Igen. Az első szülött fogja tovább vinni a örökséget, tehát a bármi születik, fiú vagy lány, tehát teljesen mindegy, azzal fogjuk folytatni a következő részt. Vagy a következő generációt. Ú, de jók ezek. Ó, de jó. Milyen jól megcsinálták ezt a kis házikot. Amúgy tényleg nagyon frankó, itt minden van. Itt tök jók. De jó. Vannak ilyenek, hát... Nagyon jó. Ah, nagyon tüdike vagy. Hát figyelj, mindjárt keresünk neked valamit. De konkrétan nem tudom, hogy itt hol van. De, aha, itt egy fürdőszoba. Jó, hát tudod mit? Inkább jobb lesz, ha te hazamész inkább. Aha. Na, keltsük föl. Menj haza. Csak ezért akartunk, hogy még egy egyepetje legyen. Vonkával. Itt van Vonka, Willy Vonka. Ó, szegény. Jaj. Ilyen koszos. Na, de mikor csinálják már meg, hogy ne kelljen ilyen betöltőképernyő, amikor csak a szomszédba megy. Rendetlen füstölőfa. Még ezt a szöveget. Na, vegyen egy gyors zuhanyt. De most nem is koszos. Hát mikor? Hát, nem tudom, de itt elég érdekes, hogy itt most így nem koszos. Na, mindegy.
a játék lehet nem érzékelte. És utána lehet, hogy főznie kéne valamit. Vacsorázni, hát nem fogsz most el, nem, egy sajtos makaronit fogunk. Nem. Köszi, Vonka, nem fogunk menni veled, mert múltkor is éppen, hogy csak nem éhen haltunk, úgyhogy nem. És szerintem itten lassan itten abba is hagyom, ugye neki majd még életcélokat kell megcsinálnia, úgyhogy lenne még mit csinálni. Nem is tudom, hol van a cica, az előbb még itt volt, ja ott van, ott játszik. Jó, beszéljél hozzá. Közben. Beszélgessetek. Hát, hogy ajánlja föl. Megdicsérjük meg. Nem tudom, mi számít majd annak. Legyen társa egy állatnak. Nem voltunk még társa egy állatnak. Szegény, ugye, hogy hívják, Amandát, nem Amandát, csak nem régen a Super Sim-mel játszottam. Pocsika, a szegény macseknak, Lucának. Jó. Nem hagyjuk el, nem hagyjuk, mert most munka van, dolog van. Na, itt vannak már a macskák. Egyébként rájöttem, hogy be kéne zárni egyébként az ajtót, hogy senki más ne jöjjön be, de akkor ezek itt ragadnak, majd zárja be előtte mindenki, kivéve a háztartás tagjai. Elméletileg itt nem kéne, hogy a többiek itt legyenek. Főleg te ottan, aki beleszik a kajába. Vicce, aztán alvás. Lehet, hogy ezek a macskák így bent ragadtak akkor. De hát, jól van az. Így jártak. Jó, de akkor le is fektettem, akkor ezt a részt hagyom abba, és akkor a következő részben pedig addig fogom folytatni, amíg meg nem szüli a babákat. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy ezt a részt megnéztétek. Sziasztok!